Azért jöttünk, mert azt hallottuk, hogy indulsz polgármesternek Siklóson. Igen, igaz. Na ez idáig rendben van. Nekünk viszont tudnunk kell, hogy mik a terveid. Érted, mire gondolok? Persze, szeretném, ha a siklósiak újra magukénak érezhetnék a városukat. Na jó, minket ez nem érdekel, minket a pénz érdekel. A pénz jó. Én működőtőkét hozok a városba, de gondolom ti is ezért jöttetek. Biztos, hogy jó embert kerestünk meg? Figyelj, minket a 10% érdekel. Érted? 10%. Hát 10%-nál azért többel szeretném csökkenteni a kommunális adót. De kezdetnek ez sem rossz. Végre az önkormányzatnak is ki kell vennie a részét a rezsicsökkentésből. Hát kit érdekel az önkormányzat? Például a Mária gyűdieket. Ezért kapnak településrészi önkormányzatot, hogy végre hallathassák a hangjukat. Kit érdekel Mária Gyűr? Az valami szomszéd falu, nem? Nem. Siklós része ugyanúgy, mint a postaszállás vagy a Kossuth tér. Illendő volna végre így is kezelni. Tényleg? Ezt mi miért nem tudtuk? Na jó, ez nem is érdekes. Nekünk azért lenne még néhány kérésünk. Tudod, van egy-két jó haver, el kéne helyezni őket. Értesz? Értem, de én nem haverokkal, hanem szakemberekkel dolgozom. Siklóst végre meg kell szabadítani a pártpolitika békjójától. Te ezzel a sok marhasággal mit szeretnél elérni? Rendet a városunkban. Megbecsülést és esélyegyenlőséget a siklósiaknak. És végre békét, mert erre most már nagyon nagy szükségünk van. És erre szerinted igen mondanak a siklósiak? Mondj igent, dönts okosan. Otto Krisztián Otto, a siklósiak polgármester jelöltje.